Megígértem még az év elején, hogy foglalkozom az idén azzal is, hogy ha valaki most szeretne neki kezdeni kertészkedni, főleg a konyhakertről van szó, akkor milyen fontos dolgokat kell szem előtt tartania. Kezdjük el azzal, hogyha valakiben megszületik a szándék, hogy szeretne saját maga zöldségeket termelni a család részére, akkor valószínű van valami pici kis földje. Vagy gyep volt, vagy egy bozótos volt, vagy virágos kert volt, vagy kivágta a tujáit, mert tönkrementek. Minden esetre lett egy szabad területe. Nos, hát én az őrségben élek, de nem az ország egyetlen területe ez, ahol agyagos a talaj. Most megmutatom, hogy én ugye az elején próbálkoztam talajba ültetni. Itt megmutatom, hogy milyen ez a talaj. Már gyanús nem, hogy teljes súlya ráállok, és semmi nem történik. Na, egy picit kifordítok. Kőkemény sárga agyag. Ez azt jelenti, hogy most, hogy száraz, hát ilyenkor tényleg szikrázik benne a kapa. Amikor viszont vizes, akkor viszont ragad, nem lehet fölásni, megkapálni, mert egy nagy csíríz az egész. Tulajdonképpen nem véletlen, hogy az őrségben a fazekasok úgy elterjedtek, mert semmi másra nem jó, mint cserépedény készítésére. Mégis a helyieknek azért van konyhakertjük, mert hosszú-hosszú évek alatt folyamatosan egy-egy területet átforgattak, trágyázták, sőt, a szomszédaim, hogyha kaptak valami cserepesvirágot, akkor annak a földmaradékát, ha elpusztult, odaöntötték. Tehát egy folyamatosan táplált talajon tudnak egy kis konyhakertet tartani. Tehát az nagyon fontos, hogy találjunk ugye erre alkalmas földet. Ha nincs, akkor milyen lehetőségeink vannak? Az egyik ugye a permakultúra, ami a legolcsóbb lehetőség. Letakarjuk az adott területet kartonnal, belocsoljuk, 3 hét után fölszedjük, tehát kiírtjuk az ott lévő gyepet, gyomnövényeket, mindenféle növényt, gyökerestől, majd erre elkezdjük ráhalmozni a lekasszált zöld hulladékot, az elszáradt leveleket, szalmát, föl nem magzott lucernaszénát, tehát mindenféle száraz és zöld anyagot. Erről egyébként, a permakultúráról van több kertem epizód is itt a YouTube-on, tehát nyugodtan keressetek rá, hogy hogy is kell ezt csinálni. Akkor viszont, hogyha van egy ilyen permakultúrás kertünk, akkor megmutatom, hogy ilyen laza lesz a talajunk. Nézzük meg ennek a színét, ennek a rosttartalmát. Tehát ez egy jó talaj már, holott ez még csak 3 éves, azért 5 év kell, hogy igazán jó permakultúrás kertünk legyen, de hát össze nem hasonlítható. Sajnos most nagyon száraz, mert már régóta nem esett, és az a jó ezzel a talajjal, hogy ezt nem kell, vagy legalábbis csak nagyon hosszú esőmentes időszakban kell meglocsolni, mert a tetején most már nem látszik, mert lebomlott, a tetején nem csak száraz falevél volt, sőt ez benne volt, csak már fölülre jött, hanem gyönyörűen leszárított lucerna széna, de tavaly előtt szalmával fettem, és az is ilyenkorra gyönyörűen lebomlott, de ami még nagyon fontos, takarja a talaj felületét, tehát nem szárad ki olyan könnyen, a víztartalma sokkal kevesebbet kell locsolni. Másrészt pedig a tápanyag az folyamatos utánpótlásban van, mert bomlanak le ezek a növényi részek, és föl tudják venni a növények a nitrogént, szént és minden egyebet. Hogyha erre sincs lehetőségünk, úgy látjuk, hogy nekünk ez túl bonyolult, akkor a legegyszerűbb mégiscsak a magaságyás. Készítsünk egy darab magaságyást, nagyon sok ismerősöm kedvet kapott tőlem, és egy magaságyással kezdte, és azok szépen elkezdtek szaporodni, örültek a jó finom termésnek, és utána lett még egy, majd még egy, majd még egy, és most már szinte ellátják magukat. Viszont nem csak magaságyások léteznek, létezik a magasított ágyás is. Én azzal kezdtem a magasított ágyással, mert egyszerűbbnek tűnt számomra a magasított ágyás, mint a magas. Ez azt jelenti, hogy a talaj fölé egy 30-40 centi termőföldet rakunk, vagy kész komposztot, vagy vásárolt termőföldet, vagy
kapott termőföldet, és abban kezdünk el dolgozni. Ugye ez volt az én első 2, 4, 6, 8, 10 magasított ágyásom. Nos, tehát ezek a magasított ágyásaim, amiben a földet és a tápanyagot is lehet saját komposztból pótolni már. Ez nagyon praktikus. Ennél több föld ugyanis nem nagyon van olyan növény, aminek kell. Ez elég a gyökérzöldségeknek is, elég az összes többinek is. Ez például itt egy okra most az idén, gyönyörűen terem, nagyon egészséges. Egyébként lehet termeszteni nagy kaspókban, felszabadult, már nem tudjuk mire használni, olyan cserepekben, de lehet zsákban is, vagy ilyen filcszerű kaspókban, zsákokban, bármiben lehet termeszteni. Egy a lényeg, hogy kezdjük el. Legyen egy pici kis földünk, mindegy, hogy az kaspóban van, zsákban van, magasított ágyás, vagy egy klasszikus kert, mert azért vannak az országban sokan szerencsések, akiknek elég fölásni a kertet, és csodálatosan lehet benne termeszteni. Csak kezdjük el. Azon kívül, hogy van első évben egy tápanyagdús, komposztos, vagy tőzeges, vagy biotermőföldes ágyásunk, zsákunk, kaspónk, ugye gondoskodnunk kell arról is, hogy lesz jövőre is tápanyag abban a talajban, mert hát ezt évről évre pótolni kell, sőt, évközben is pótolni kell a tápanyagot. Nos, hát erre tényleg a legjobb a komposzt. Egyébként, ha részletesen szeretnétek a komposztálásról tudni, itt a YouTube csatornámon van rengeteg adás a komposztálásról, hiszen nagyon sokféle módja van. Ugye a klasszikus komposztálás az, hogy egy komposztládát vagy készen vesszük, vagy deszkákból építünk egy komposztálóládát, és abba elkezdjük rétegezni a növényi hulladékokat. Nekem az vált be legjobban, hogy rakok egy réteg levágott füvet, akkor arra mindig rakok vagy száraz levelet, vagy ledarált száraz gajakat, vagy ledarált száraz növényi részeket. Tehát itt is most kiszedtem például a burgonyát, hagytam a szárát megszáradni, azt ledarálva a füvvel összekeverem, és beteszem a komposztágyásba. Egy nagyon fontos, hogy ne legyen túl vastag a nyers konyhai hulladék vagy gyep, és ne legyen túl vastag a száraz ágdarálék vagy levél, mert akkor nem fog jól működni. Ez a rész, ami nagyon nedves, rothadni fog, ez a rész, ami nagyon száraz, meg nem fog lebomlani. Tehát mindig ekkora rétegekbe forgassuk össze a száraz és a nedves részeket, és érdemes egy nagyon vékony, 1 cm-es előző komposztból vagy földből egy réteget rárakni, és most már fillérekért lehet kapni az eredményességhez képest komposztbontó porokat vagy folyadékokat, locsoljuk be, és hihetetlenül meggyorsítja a komposztálódást. Ugyanis, hogyha csak úgy magától hagyjuk a komposztot, azért 1,5-2 év kell, hogy érett komposztot kapjunk. Viszont, hogyha használjuk ezeket a szereket, szárbontót vagy komposztgyorsító mikroorganizmusokat, akkor akár 6-8 hét alatt is már lebomlik, és még az évben is tudjuk használni. És így rétegezve telik meg a komposztágyásunk, majd alulról szedjük ki az érettet, szóval erről tényleg van egy teljes rész. De akinek csak konyhai hulladéka van, és ő is szeretne komposztot, mert mondjuk a balkonon van egy virágládája, amiben zöldségeket termeszt, van egy zseniális japán találmány, ez a bokashi komposzt, amihez csak egy ilyen fűrészporszerű adalékanyagot kell megvenni, ez egy teljesen biorendszer, zárt rendszer, egy kis szaktalan, zárt vödörbe, ami befér a konyhaszekrény alá, abban gyűjtjük a konyhai hulladékot, zöldséghulladékot, mindig megszórjuk a tetejét ezzel a fűrészporral, és zseniális komposztunk lesz belőle. Tehát a komposztálás nagyon fontos. Egyébként még egyet a konyhai hulladékra csak hadd utaljak, elég, ha normál kertet művelünk, tehát szerencsések vagyunk és jó a kertünk, elég egy-egy ágyás mellé egy gödröt ásnunk, és megtelik egy vödör zöldséghulladékkal, növényi hulladékkal a konyhába, az beleszórni,
betakarni, és ahogy bomlik le, két oldalra a két zöldségsoromat táplálni fogja. És hogyha csak ennyit megteszünk, mindig tápanyagdús lesz a kertünk. Egyébként nekem is ilyenkor ősszel azért most megint jobban telik a komposztágyásom, úgyhogy én is megnézem, hogy egyrészt van-e elég nedvességtartalma, mert régen nem esett, tehát akkor meg is fogom locsolni, sőt, most már olyan régóta rakom újból a rétegeket, hogy a szárbontóval is meglocsolom. Ami kikerül félig zöld, félig száradt növény a kertből, azt nyugodtan úgy, ahogy van, rakjuk bele, ha száradt, akkor daráljuk le, mert az nehezen bomlik le, de ilyen zöld, mint egy félig megszáradt széna, ez nyugodtan jöhet rá. Egy nagyon fontos, hogy ez egyébként már elkezdett fölmagozni, de próbáljuk meg úgy, hogy nem magzik, mert utána nagyon gazos lesz a kertünk, vagy csak így az elején rakjunk bele ilyeneket, mert ahogy belocsolom szárbontó enzimmel, és elkezd belül melegedni, 70 fok fölé megy, megöli a magokat, tehát amikor már a komposztrakás végén járunk, akkor már semmiképpen felmagzott semmilyen fűféle vagy gaz ne menjen rá, mert akkor utána nagyon sokat kell majd jövő nyáron gazolnunk, vagy azután, attól függ, mikor használjuk fel a komposztot. De egyébként nézzétek meg, hogy az a másik oldala a komposztágyamnak, az teljesen csurig meg volt rakva, így, a tetejéig. És most arra, mire összeért, és megért a komposzt, hát felére esik össze. Viszont én egy tő sütőtököt raktam ebbe az érő komposztba, és lett 7 darab ilyen óriási nagy sütőtököm, tehát ez sem marad parlagon addig sem, amíg készül a tápanyagdús komposztom. Tehát akkor most 2 deciliter ilyen szárbontót. Enzim, az 1 köbméternyi komposztra való, egyébként ez most lazán áll, de körülbelül 1 köbméternyi, és akkor én úgy szoktam csinálni, hogy beleöntöm 10-12 liternyi vízbe. És ezt belocsolom a megrakott komposztágyba. És utána még jól meglocsolom, hogy biztos, hogy jól ázzon át. Egyébként az a szerencsém, hogy ma estére esőt mondanak, tehát érdemes ezt is figyelni, hogy amikor belocsoljuk szárbontóval a komposztunkat, akkor ezt akkor tegyük meg, mielőtt jön az eső, mert az jól lemossa, belemossa az egész komposztba. Én most csak meglocsolni tudom. Jól átáztatom, és akkor is, amikor ellenőrzöm és túl száraznak vélem a komposztot. Ha túl nedves, akkor egy kicsit átszurkálom, átforgatom, hogy kapjon levegőt. Na, hát ennyit a komposztról. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.